Nagy örömmel köszöntök mindenkit. Attilának az ünnepén, ez egy olyan névnap, Attila névnapja, amikor valóban nem csak a név viselőjéről, nem csak a név mostani viselőjéről érdemes megemlékezni, hanem fölidézni bennünk magunkban azt is, hogy ki volt az az Attila, akitől a nevünket kaptuk, mert én is Attila vagyok. És így régóta foglalkozom Attilának a kérdéskörével, és az egyik ilyen kérdés az, hogy hogyan írjuk Attila nevét. Na most a magyar nyelvtan helyesírási szabályai szerint mind a két változat helyes, tehát a 2T 1-el és az 1T 2-el, de azért úgy mondjuk, hogy 1 T-vel és 2 L-lel mondjuk, és azért általában úgy írjuk, hogy 2T 1-el. Na most hogyan lehet ebben a kérdésben valahogy állást foglalni? Nemrég Friedrich Klárától olvastam egy tanulmányt, amiben azt írja, hogy amiben külön megemlíti azokat a személyeket, akik ismertek ezen a területen, és akik 2T 1-el használják, én is oda tartoztam, és aztán külön azokat, akik 1 T-vel 2 L-el, például Szőke István Attila az 1 T 2 L-es változatot részesíti előnyben, és akkor újra elgondolkodtam rajta, hogy hogyan lehetne ezt tisztázni, melyik a helyes. Amikor az Attila és a Hunok című könyv megjelent, akkor Bakai Kornéltól is tanácsot kértem, és ő azt állította, hogy az 1 T 2 L a helyes. Rendben van, elfogadtam, de érteni még nem értettem, hogy miért, mert arra nem kaptam választ. És nemrég, egy éve talán, hogy tudomásomra jutott, hogy találtak Gandharában, tehát Indiának a nyugati felén, ami egy régi, ősrégi szkíta hun, vagyis magyar központ volt, mert a szkíta az igazából a magyarságnak egyik külső népneve. Minden népnek van belső, saját népneve, és vannak külső népnevei, ahogy a szomszéd vagy más népek nevezik őket. És a magyarságnak a közép-ázsiai neve az egyik a szaka, a másik a szkíta, de a szkíta az igazából a görögöktől terjedt el világszerte, a kínaiak pedig inkább hunoknak hívták a magyarokat, és ugyanezek a hunokról például a Czuszor Gergely Fogarasi Lajos megemlíti a Hunok címszó alatt a 6 kötetes szótárában, hogy ezek a hunok egymás között magukat magyarnak nevezték. És hát ők valószínűleg tudták, hogy kik ők, tehát akkor, hogyha ők magyarnak nevezték magukat, akkor magyarok voltak, és így a hun népnév is inkább külső népnévnek tekinthető. Na most, tehát itt Gandharában találtak még egy olyan pénzérmét, amin szerepelt Attila neve. Ez azért érdekes, mert ez a gandharai pénzérmének meghatározták a korát, és ez éppen Attila korából származik. Tehát korabeli volt, vagyis akkor még ugye ez tekinthető a leghitelesebbnek. Na most ezen a leghitelesebbnek tekinthető régészeti tárgyon 1 T-vel és 2 L-lel írják Attila nevét, ami azért elég nyomós érv amellett, hogy az ember ezt fogadja el. Ráadásul tudjuk, hogy Törökországban is az 1 T-vel 2 L-lel mondják és írják Attila nevét, és hát a törökök azért valahogy ők is magyar, hun leszármazottak, tehát, és őnáluk ugye kevésbé hatott a nyugati manipuláció, tehát hitelesebbnek tartható, mert ránk óriási nyomás nehezedett nyugatról, és az lehet az oka annak, hogy áttértünk a 2T 1-es változatra. Ezeket így végig gondoltam, és utána arra jöttem rá, hogy ezt mind figyelembe kell venni, de legjobb lenne megérteni, hogy miről van szó, hogy miért írják 2 T-vel 1-el. Mi lehetett az okuk? Csak kellett, hogy valami valóságos okuk legyen. De ezt, hogy mi lehetett az okuk, ezt nem tudta, úgy látszik senki. Úgyhogy kénytelen voltam egy rég bevált módszerhez folyamodni, gondolkodni kezdtem. És elkezdtem azon gondolkodni, hogy mi lehetett az okuk, és akkor ez volt a cél, hogy ezt megpróbáljam megfejteni. És kerestem, hogy mi lehetett a meghatározó tényező. És hát ugye abban a korban, Attila korában, a római birodalom korában, és utána is még a latin nyelv volt az, ami a világnyelv volt, mint ma az angol. Tehát akkor a latin írásmódot kellett valahogy, nem tudok latinul, de valahogy azzal kell összefüggenie
ennek az eltérésnek, hogy ők 2 évvel egyellel írják. Elkezdtem a korabeli latin neveket vizsgálni, lehetőleg olyat kerestem, amiben szintén szerepel az A, a T és az I, és az L, ugye, hogyha lehet, és csak nem Attila esetében, hanem esetleg egy római név van-e ilyen, és azt hogy írják, és az milyen, abból mit lehet tanulni a latin nyelv jellemzőiről, és találtam is egy ilyet, egy pont nagyon megfelelőt, Eszményit, mert Attilának a kortársa és barátja, gyermekkori barátja, és ugyanakkor még a katalóniai csatán az ellenfele is, Écius volt, és Écius úgy írja a nevét, hogy van benne egy A, utána egy E, utána T, utána I, és úgy mondjuk, hogy mind a mai napig, hogy Écius. Nem pedig úgy, hogy Étius. Tehát ebből látszik az a törvény, ami úgy látszik elkerülte mindenkinek a figyelmét, hogy a latinban 2 magánhangzó közötti tét, I betű előtti tét, hogyha magánhangzó előzi meg, akkor C-nek kell mondani. És mivel Attila nevét nem Acilának mondták, bár néha még ez a változat is előfordul, de ez nyilván már csak az átírási, amikor áttértek a 2T egyelles írásra, és azelőtt még úgy írták, hogy 1T-vel 2L-lel, és akkor C-nek kellett mondani, nyilván ebből ered. Tehát ahhoz, hogy Attilának tudják mondani, a latin nyelvben kénytelenek voltak nyugat-európaiak 2T-vel írni. És amikor 2T-vel írták, abból alakult ki, oda került a hangsúly, és a 2L-ből lett 1L. Tehát ez rá voltak kényszerítve, nem feltétlenül a manipuláció és a hamisítás, hogyha Attila így írta, akkor mi direkt nem úgy írjuk, hanem még külön nyomós okuk volt rá, az, hogy a latin nyelvben C-nek kellett volna ejteni, és tudták, hogy nem C, hanem T. És T-t akkor lehet T-nek ejteni, hogyha 2 T szerepel. Ezt mondja a latin nyelvnek a törvénye. Tehát ez lehetett az a nyomós ok, ami úgy látszik, elkerülte a sok érdeklődőnek a figyelmét, és ez lehetett az az ok akkor, ami az Attila nyelvnek, az Attilanak az 1T 2L-es változatát hitelesíti, hogy ezt így kell mondani, és azért, mert ezt így kell mondani, ezért kell 2 T-vel és 1L-el írni, hogyha latin összefüggésben gondolkodunk, a latin nyelven gondolkodunk. Attilának a neve is egy nagyon fontos kérdés, de nem csak a nevéről lesz most szó, mert még erről, hogy mit jelent Attilának a neve, arról is szó kell, hogy essen, hanem ami az igazi kérdés az, hogy hogyan gondolkodott Attila. Miért tett? Mit tett és miért tette? Mi mozgatta a tetteit? Mi volt a mozgatórugója a cselekedeteinek? Mi volt a célja? Mi volt az értelme? Ez az, ami homályban marad. És a nyugati felfogásban, ugye, amiben úgy gondoljuk, hogy a történelem az a háborúk történelme, tehát aki nem háborúzik, az kiírja magát a történelemből. Ugye békésen valami alkotómunkát végez. A történelem süllyesztőjébe vele. Háborús, nagy gangster, ez a történelem. Ez a nyugati felfogás. Ugye, na most ebben a nyugati felfogásban, vagy a modern felfogásban a Attila tetteinek az oka ugyanaz, mint minden római hadvezéré. Rablás, gyilkosság, hatalom megszerzése, pénzszerzése és az erőszak alkalmazása, gyarmatosítás, hát ilyen nem éppen nemes, hanem inkább nemtelen célokkal vádolják meg, és azt mondják, hogy még nagyobb rabló és még nagyobb hatalmaskodó volt, még a rómaiaknál is sokkal nagyobb gangster volt, sokkal nagyobb bűnöző volt, úgymond, bár állítólag akkor ez elismerés kéne legyen a nyugati mércék szerint, de úgy látszik saját magukat sem nagyon kedvelhetik, hogyha ezt a saját mércéiknek a felülmúlását elmarasztalják. De nem feltétlenül kellett Attilának ezek szerint az értékrendszer szerint gondolkodni, ami rátelepedett a mi világunkra, és lassan az egész világra, és az egész világot megfojtja. Lehetséges, hogy Attilának éppen az volt a fő bűne, hogy nem ez szerint a rablógyilkos gondolkodás szerint gondolkodott, és nem ez szerint cselekedett, hanem a történelemben olyan páratlan tetteket hajtott végre, amiket, hogyha megtudnak az emberek, akkor a világ nem marad már a régi. És ez a fő bűne, és ezért nem tudhatják meg az emberek, mert hogyha megtudják, akkor
kitör a forradalom, akkor átalakul, az emberiség lerázza magáról a nyűgöket, és akkor aztán vége van ennek a rablógyilkos világnak, nem lehet tovább fenntartani. Tehát lehetséges, hogy Attilának ilyen főben járó bűn fűződik a nevéhez, hogy ő az emberiség mellett állt. És nem az emberiség ellensége volt, mint az összes többi, mint mindenki szinte, akit a nyugati történelemből ismerünk, aki pénzért, hatalomért gyilkolt, rabolt, és állítólag ebből áll a történelem. Tehát ez a lényege a kérdésfelvetésnek. Akkor értünk meg valamit, hogyha arra jövünk rá, hogy mi mozgatta a tetejét. Ennek van igazán súlya, igazán következménye. Na most a hunok valami nagyon rossz fát tettek a tűzre, mert ki vannak rekesztve a történelemből, és bár a toleranciát magas értéknek vallja ez a szemfényvesztő civilizáció, de azért úgy tűnik, hogy mindent, ami a történelem felemelő erőihez tartozik, ezt a fogalmat is nekem kellett megalkotnom, mert nem olvastam még ilyet, hogy a történelem felemelő erői. Ez ismeretlen volt előttem. És hát látni kell azt is, hogy itt ősrégi múltról van szó, ezt az Attila és a Hunok című könyvben kifejtettem, most itt erre nincs mód. Na nézzük a névválasztást. A névválasztásnak sok nép esetében kimondottan nagy jelentősége van, és volt. És az a hunok esetében is, bizony sok esetben, még a magyarság esetében is, például Álmosnak a neve egy nagyon sokat mondó név. A küldetésével, a hivatásával függ össze. A névadás és a hivatás, a pályaválasztás, a hivatás fölismerése, a küldetés, az égi erőknek a hordozása, az égi erők által elrendelt akaratnak a vállalása, ez a névválasztásnak az volt a feladata, hogy ezt az égi akaratot kifürkészze, ezt vállalja, és ezt a névválasztásban kifejezze az adott személynek a hivatását, amiért az ég a földre küldte azt a személyt. Na most ez egy természeti tény, hogy az égi erőktől születik földre az ember, és ebben a természethez való ragaszkodásban fejeződik ki, amikor egy nép a természethez ragaszkodik, a valósággal baráti kapcsolatban áll, akkor a természet logikáját követve igyekszik a természet logikájának megfelelő nevet adni. És hát bizony Indiában és Kínában olyan neveket adnak az emberek a családban az új gyerekeknek, hogy az egyszerűen elképesztő, hihetetlen egy nyugati fülnek, mert a nyugati fül az a durvasághoz, az idegenséghez szokott. Ma Magyarországon a Dávid név a leggyakoribb név. Na most Indiában olyan neveket lehet hallani, amiben a Ráma, a Krisna, az Isten így, az Isten úgy, hogy itt van a kis, például találkoztam egy gyerekkel, úgy hívták, hogy Kisisten. Ez volt a keresztneve. Ő a Kisisten. És Kínában is olyan nagyszerű felemelő neveket adnak a gyereknek, amire jó érzés gondolni. De ami nálunk van, ugye ma ez már látszik, hogy itt rátenyerelt egy másik erő, még a névadásunkra is, tehát erre is fordíthatnánk több figyelmet, mert ez óriási jelentőségű lehet, hogy valaki a hivatásához hogy kötődik, az a névadáson keresztül nagyon megerősödhet. Na ez egy valóságos tény, amiről még sokat lehetne beszélni, most csak röviden annyit, hogy utána néztem, hogy mit jelenthet édesapámnak a munkája nyomán, hogy mit jelenthet Attilának a neve. És édesapám fölismerte azt, hogy Attila neve az Atlasz névvel rokonságban állhat, mivel Atlasznak a végződése, az S végződés, az egy görögös végződés, amit le kell onnan vágni ahhoz, hogy fölismerjük, mert ők minden szóhoz hozzáraknak egy ilyen többletet. Azt a többlettől el kell tekinteni, hogy lássuk azt, hogy mi volt az eredeti szó. Tehát Atlasznak az eredeti szava az Atla volt, az már majdnem olyan, mint az Attila. Na most Atlaszról tudjuk, hogy mi volt a feladata, mi volt a hivatása. Ő az ég oszlopa, ő tartja az eget. Vagyis egy felemelő erő, mert hogyha Atlasz nem tartja az eget, akkor az ég ránk zuhan, és akkor égszakadás, földindulás, akkor nagy bajok jönnek. A kaukázusi hunok, Atlasz ott élt a Kaukázusban, Szkítának nevezik a görögök, tehát ez szkíta származású hősről van szó, ami szintén ugye a szkíta az a görög neve a magyarságnak, tehát
hunnak is nevezhetjük ugyanúgy egy másik külső népnévvel, tehát a hunokhoz kötődik Atlasznak a neve, és ami megerősíti azt, hogy Attila és Atlasz között kapcsolat lehetett. Na most ez az Atlaszról azt lehet tudni, hogy az állatövi kört ő fedezte föl. Azokat a csillagképeket, ugye, amik a 12 állatövi csillagképetnek ő adta ezeket a neveket, illetve ő ismerte föl, vagy ő vezette be legalábbis a görögök számára. Valószínűleg egyébként jóval ősibb múltra tekintett vissza, de Atlasz révén ismerték meg a görögök. Na most ez az állat ábrázolás, az megint kimondottan a hunokhoz, a magyarokhoz, a szkítákhoz kötődik, tehát az is megint egy szkíta népjelző. És ez pedig ráadásul még a csillagászattudományának is a nagy tudósa lehetett Atlasz, hogyha ő ilyen jelentős tettet hajtott végre, és a csillagászat megint csak a különös nagy tudás a csillagászat területén az a mágusoknak volt a sajátsága, a mágusok pedig ismét a magyarságnak voltak a jellemzői. Na most ez azt jelenti, hogy Attilának a névadásában az fejeződött ki, hogy ő az emberiség felemelésére hivatott. Azért született, hogy az emberiséget felemelje. Voltak lesújtó erők, voltak lealacsonyító erők. Ilyen volt például Bizánc és Róma. Tehát ezeket meg kellett büntetnie, és az emberiséget ki kellett szabadítani a Róma és Bizánc karmai alól. Ez volt a küldetése. Ez fejeződött ki a névadásában. És az biztos, hogy nem véletlenül adták egy ilyen kiemelkedő személynek a nevet, mert akkoriban a mágusok tanácsa, a hun szervezet, a hun társadalom szervezet, amiről hallhattunk a Obrusánszky Borbála kitűnő előadásában is, bizony ez, hogy létezett egy hun szervezet, ami egy tulajdonképpen majdnem, hogy titkos szervezet, mert nem tudunk róla, de Szász Béla írta a könyvében, az Attiláról szóló könyvében, ugye, ami most Bakai Kornélnek a kiegészítésével megjelent 1994-ben az a vaskos könyv, és abban szerepel, hogy átgondoltan több száz évre, sokszor 1000 évre vonatkozóan tervezték meg a lépéseiket a Hunnia, a Hunno ország, vagyis Magyarország területén. Tehát átgondoltan a földkeresség léptékeiben gondolkodtak és cselekedtek, irányították a hunok az emberiség sorsát. Tehát ez a névadásban is ennek a központi hun irányító testületnek az akaratát láthatjuk. Na most vannak bizonyos rejtélyek Attila tetteivel kapcsolatban. Például az egyik ilyen rejtély úgy tűnik, hogy senki nem vette észre előttem, azt az érdekes rejtélyt, hogy állítólag, és én is úgy tudtam, hogy a gótok azok esküdt ellenségei a hunoknak. A gótokról utána néztem, a legnagyobb germán nép. A legnagyobb germán nép, a legszámosabb. Hát a germán nép bizony elég nagy nép még ma is. A németek, és ugye a hozzájuk sorolható. Tehát, hogyha még azoknál is sokkal nagyobb népről van szó, akik azonban érdekes módon eltűntek. A legnagyobb nép tűnt el a legjobban, és a kisebb népek azok megmaradtak. Na hát ez is egy érdekes dolog. Na most a gótokról mit lehet tudni? Ez a legnagyobb nép, ez ott élt az északi Szarmatasíkságon, vagyis abban a korban úgy hívták, hogy Szarmatasíkság, amit ma Észak-Lengyel Alföldnek nevezünk, és onnan egyszer csak átköltöztek hova? Meótiszba. Meótiszba, nagyon meghőköltem. Hát az a magyar krónikákból ismert, hogy az egy olyan szent egységet jelentett, amit a magyar nép, mint a természetnek az akaratát szentnek tartva, amikor a természet úgy formált ki egy körzetet, hogy az szinte zárt, azt úgy fogta föl, hogy abban egy egységet akar kifejezni a természet, tehát ott az valami különleges természeti akaratnak a hordozója, tehát egyfajta szent hely, szent körzet. Meótisz valóban a magyar krónikákban is kiemelkedő szerepet játszik, mint a magyar őshazának az egyik legjelentősebb állomása, és ide beköltözött a legnagyobb germán nép, ugye Meótiszba, a Krím-félsziget, Azovi-tenger, Krím-félsziget és környékére. Hogyan költözött? Beköltözött. Hát, hogyha ők voltak a legnagyobb germán nép, hát akkor ott óriási csetepaténak kellett történnie. Hát hogyan költöztek oda? Megnéztem Bakai Kornél, illetve Szász Béla Bakai Kornél könyvében. Hogy mentek oda? Úgy mentek oda, hogy az ott lakó hunok, szkíták, alánok, vagyis magyarok, különböző törzsei, különböző népei, különböző elnevezésekkel,
azok szétváltak előttük. Volt, aki keletre távozott, mint például az alánok, és volt, aki a Kaukázusba, és volt, aki nyugatra jött, vagyis Erdély felé. Szétváltak előttük, és ők pedig az üresen hagyott körzetben leérkeztek. Hú, mondom, hát ez milyen érdekes dolog. Ezek az esküdt ellenségek, ezek úgy viselkednek, minthogyha meghívták volna őket, hogy gyere, költözz be a legkedvesebb területemre. Nem volt gót, hun, vagy gót, szarmata háború. A szarmaták laktak ott abban az időben, a hunok később érkeztek, a szarmaták pedig több száz éven keresztül a római birodalommal egyenlő katonai erőt jelentettek, vagyis egy világhatalom voltak, nagyobb területük volt, mint a római birodalomnak, és a rómaiak nem tudták elfoglalni az Alföldöt, ha megvesztek, akkor sem, csak támadtak, de nem tudták elfoglalni sohasem ugye az Alföldet. A Dunántúlt is, Pannoniát is csak több mint 80 év kellett hozzá, hogy a világbirodalom állítólag legerősebb hadserege el tudja foglalni, de Alfölddel végképp nem bírtak. Olyan erősek voltak ezek a szarmaták. Na most hogy lehet, hogy akkor azok a hatalmas gótok, akik később akkora pusztítást végeztek a római birodalomban, elfoglalták Rómát is, hogy azok ezekkel a világhatalommal egyenlő katonai rangú szarmatákkal egy kis csetepatéba se bonyolódtak. Egyértelműnek látszik, hogy nem lehet mással magyarázni, csak azzal, hogy meghívták a gótokat, gyertek ide be a legkedvesebb területünkre, mert veletek ti a barátaink vagytok, a szövetségeseink vagytok, a rokonaink vagytok, a testvéreink vagytok, és együtt kell, hogy éljünk, és ahogy megvizsgáltam ezt a kérdést, rájöttem arra, hogy hát az a testvériség, ez valóban fennáll, a közös származás is valóban fennáll, csak hogy közben az évezredek alatt eltávolodtak a hagyományoktól, a nyelvtől, a kultúrától a gótok, és Attilának az volt a terve, hogy ezt az eltávolodást váltsa fel egy közeledés. És ahhoz, hogy közeledni tudjanak, ismét a gótok, ismét jobban hagyományőrzőbb magyarokká váljanak, ehhez volt szükség arra, hogy beköltözzenek a legbensőbb körzetbe. És ez a világ, ott egy világra szóló ütközetnek kellett volna lennie, hogyha azok esküdtelenségek lettek volna. Ez elmaradt, majdnem, hogy a kataloni csatával egyenlően ismert csatának kellett volna történnie. És nem volt olyan történész, akinek ez szemet szúrt volna, hogy ilyen csata nem volt, nem ismerünk ilyen csatát, és ez senkinek nem tűnt föl, mert nem gondolkodnak. Az a művelet, ami eredményre szokott vezetni, hogyha más nincs, a gondolkodás, ez úgy látszik, hogy ez valahogy idegen a történelemkutatástól. Különösen, hogyha hunokról van szó, vagyis a magyarokról. Úgyhogy ez egy nagyon érdekes kérdés, amiből látszik az, hogy Attila úgy is cselekedhetett volna, hogy elváltatok tőlünk, nem őriztetek a hagyományt, na majd jól szétütök közöttetek. Végül is aztán a gótok 200 évig ott éltek békében, Meotisban, a Krím-félszigeten. 200 évig ott éltek békében, hangsúlyozom, az elég hosszú idő. Közben aztán betörtek Erdélybe, és valószínűleg, mivel Erdély különösen szent terület volt, az is egy zárt terület, Európa legzártabb területe. Az erdélyi körzet, ugye a Székelyföld, és mivel ott volt a magyar kultúrának mindig is a fellegvára, az, hogy a gótok oda betörtek, ezt már nem tudta lenyelni a magyarság, és amikor ez aztán kritikus mértéknél nagyobb méreteket öltött, akkor aztán jött Attila, jöttek a hunok, azt mondták, ezt már nem fogjuk elviselni, helyre kell állítani a magyaroknak a sérthetetlenségét Erdélyben, és ezért aztán jött a gótokhoz, és üzent nekik, hogy legyetek a szövetségesek. És ugye mivel nem lettek szövetségesek, leverte a keleti gótokat, a nyugati gótok elmenekültek, de őket is simán leverte volna, és aztán a keleti gótok mégiscsak szövetségesek lettek, hogyha nem megy szép szóval, megy majd erővel, szövetségesekké váltak. Attila akarata teljesült. A nyugati gótok is azért nem lettek a szövetségesei, mert a római intrika megakadályozta, hogy felismerjék a saját érdeküket. Ha Attilának szót fogadtak volna, lenne ma egy akkora gót állam, ami nagyobb, mint a mai Németország. De mivel ezt bedőltek a római intrikának, lett belőlük egy nem létező állam. És lett egy olyan Németország, ami a saját történelmét, őstörténelmét nem ismeri. Mert ez a római uralomnak az egyenes következménye.
Na most, hogy voltak ilyen felemelő erők, azt részletesen alátámasztom ebben a könyvben, az Attila és a Hunok című könyvben. Név szerint lehet ismerni sok-sok olyan mágust, aki a Kárpát-medencéből ment, Kínába például, egy Huangdi nevű mágus, időszámítás előtt 2600-as években, és őtőle tanultak meg a utakat építeni, társadalmi intézményeket létrehozni, a mezőgazdaságot, az írás tudományát, és sok-sok-sok mindent szinte. A kínaiak még ma is úgy tartják, hogy ez a Huangdi volt az ő civilizációknak a megalkotója, megalapítója. És ennek a Huangdinek fölkínálták, hogy mivel ő tőle tanultak szinte mindent, ezért fölajánlották, hogy legyen a királyuk. És mert hogy a királyság az is egy hun, vagyis magyar találmány, és a kínaiak ezt látták, és akkor kérték, hogy legyen a királyuk, legyen a vezetőjük. A királynak is az volt a feladata, a napkirálynak, hogy felemelje a népét, ahogy a nap hatására a növények elkezdenek, felemelik a fejüket és kivirágzanak, kibontakoznak, ugyanígy a király hatására a népnek is fel kéne emelni a fejét és kibontakozni. Ez volt a magyar király eszme. Nem úgy, mint a modern királyság eszme, amiben vannak király, és van alatvalók. Vannak az alatvalók, ugye, akiket kizsákmányol a király, vagy akiknek parancsolgat, és elveszi tőlük a rovásírásokat, és így tovább, és így tovább, és így tovább. És ennek a Huangdinak is azt mondták a kínaiak, de erről is csak érinteni tudom, mert rendkívül izgalmas, hogy miket cselekedett ez a Huangdi nevű magyar mágus. És azt kérték, hogy legyen a király. És azt mondta a Huangdi, nem vállalja el, csak egy feltétellel. És akkor mondták az ottani kínai magyar szövetség, illetve kínai hun népszövetségnek a vezetői mondták, hogy na és mi az a feltétel? És azt mondta Huangdi, az az egyetlen egy feltételem, hogy ha úgy látjátok, hogy nem a nép javára cselekszem, akkor azonnal elmozdítotok a királyságból. Akkor nem lehetek a királyotok, hogyha nem a javatokra cselekszem. Mert akkor elvesztem a mennyek mandátumát. A mennyek felhatalmazását, az ég felhatalmazását. Mert az égtől nyeri minden király a felhatalmazását. Mert a korona az égből ereszkedik alá. Mert van ilyen korona, ugye a magyar szent korona, amelyik szerint a király nem teljhatalmú uralkodó, mint a modern időkben. És ez volt a feltétele. Tehát csak akkor vállalja el, hogyha elmozdítják, amennyiben nem a nép javára cselekszik. Ez pontosan a magyar szent korona eszme, csak hogy időszámításunk előtt 3. évezred elejéről. Ez szinte bizonyítja azt, hogy Huangdi valóban magyar mágus volt. Na most az, hogy mettől meddig éltek a hunok. A Obrusánszky Borbála már érintette kérdést, hogy a hunokról úgy tartják, hogy Kínában is gyakran, hogy Mao Tunnal vagy Bátorral kezdődött az időszak előtti harmadik században a hunok jelenléte, de ez nem így van, hanem, ahogy ő is megemlítette, az időszak előtti 3. évezredre visszamegy, és nem csak a 3. évezrednek a második felére, hanem azelőtt is, az első felére, ugye a Huangdi korára, sőt, még azelőtt is úgy tűnik, hogy sok jel arra utal, hogy a hunok, a nemezkészítők, akik egy másik kultúrát képviseltek Kínában, és amikor Kínában ez a nemezkészítés kezdett elterjedni, a Dél-Kínában élő titokzatos népnek a hatására, már a kínai császári udvarban is nemezt kezdtek el viselni, nemez süvegeket, akkor fölléptek a kínai mandarin, a kínai államszervezet képviselői, és azt mondták, hogy ne hagyjuk tovább, hogy ezek a déli őslakosok, Kína őslakosai, a nemezkészítőknek a kultúrájának teljesen a hatás alá kerüljünk. Nekünk meg kell őriznünk a mi eltérő hagyományainkat, és ezeket nem szabad ezeknek engedni. És ebben megőrződött az, hogy ők voltak az őslakosok Dél-Kínában, bár Észak-Kínában érhetők jobban tetten a hunoknak, vagyis a magyaroknak a nyomai, de még Dél-Kínában is őshonosak voltak, amint hallottuk az Obrusánszky Borbálától, Közép-Kínában és Észak-Kínában. Nagyon erős volt a hun jelenlét, magyar jelenlét, de Dél-Kínában pedig őslakosok voltak. Ilyen kép bontakozik ki. Na most a Borbála említette, hogy a hunok azok onnan jöttek, keletről jöttek. Valóban, kétségkívül. Árpád is onnan jött, keletről jött. De ez nem azt jelenti, feltétlenül, hogy az időtlen időkig vissza
felé tekintve az Árpádnak a népe ott élt Közép-Ázsiában. Vagy hogy a hunok mindig is ott voltak őslakosok. Lehetséges, de nem feltétlenül bizonyos. És az is egy lehetőség, hogy ott is őshonosak voltak, de az nem azt jelenti, hogy onnan jöttünk, hanem máshol is őshonosak voltak, és amikor mondjuk egy nagy körzetben, egy nagy Magyarországnak a keleti felén, Kínában az őshonos magyarság látta azt, hogy a tőle nyugatra levő magyarságnak szüksége van a segítségére, akkor keleti felének egy része átment nyugatra segíteni a testvéreinek. De az nem azt jelenti, hogy az a nép keletről jött. Hanem ugye azt jelenti, hogy jelen lehet, hogy az emberiség ősnépe volt. Lehet, hogy az egész földkerekségen egy ősnép volt, ami aztán, ahogy terjedt a nyugati modern civilizáció, illetve ez az egész indo-európaizálódás, illetve a magyarság romlása, és kezdtek szétszakadozni a magyar területek, akkor úgy csökkent a magyaroknak és a hunoknak, illetve a hunok néven ismert magyaroknak a súlya, az összefüggő területei, az őshonos területeinek az őrzése úgy csökkent és csökkent az évezredek múlásával. És ez azt jelenti, és én így fogom föl, és én nem mondom azt, hogy nem voltak ott őslakosok, lehetséges, sőt azt mondom, hogy igenis őslakosok voltak. Sőt, még úgy néz ki, hogy Dél-Indiában is, és Közép-Ázsiában is, de a leginkább őshonosak voltak, vagy ők úgy tartották, hogy a legszentebb őshonos központjuk a Kárpát-medence, és ez a Csodaszarvas mondában úgy fejeződik ki, édesapám Grand-Pierre K. Endre megírta, hogy a Tárikh Ingürizben tetten érhető a Csodaszarvas mondának egész sor változata, különböző változatai, amiknek a kora több tízezer évre tehető, 1979-ben jelent meg. Ő volt az első, aki a 20. század második felétől ugye a magyarságnak az ilyen őshonosságát, Kárpát-medencei őshonosságát, a Kárpát-medence kiemelt jelentőségét alátámasztotta, bizonyította, többek között ezzel az érveléssel, hogy a Csodaszarvas monda, ami arra irányul, hogy mindig tudja a magyarság, hogy ha föltűnik a Csodaszarvas, az csak egyet jelenthet, hogy vissza kell mennünk a Kárpát-medencébe. És mivel kimutatta, hogy ezek több tízezer éves mondafüzérről van szó, ezért azt jelenti, hogy több tízezer éven keresztül élt az Eurázsia szerte, sőt, ahogy tőle tudom, még Afrikában is jelentős nép volt a magyarság. Több tízezer éven keresztül elevenen élt a magyarságban, hogy vissza kell térni a Kárpát-medencébe. Tehát, minthogyha itt lett volna az igazi ősfészkük, miközben pedig őshonosak voltak, hogy azt az őshonosságot hogyan kell érteni, hogy azt jelenti, hogy 6000 évre, vagy 10.000 évre, vagy 20.000 évre, vagy 100.000-re, vagy 1 millióra, vagy 10 millió évre megy vissza, az még egy külön kérdés. Na most... Itt én azt gondolom, hogy a szkíta elnevezés az csak egy görög elnevezés azokra, akiket a kínaiak hunoknak neveztek. Van olyan térkép a könyvben például, most lehet, hogy itt nem tudom megmutatni, hogy jöttek el. Időszak előtt 8. században a kínai térképeken szerepel, hogy Észak-Kína, a mai Észak-Kína területéről, vagyis akkor az Magyarország volt, vagy Hunnia volt, onnan eljöttek egyenesen a Kárpát-medencébe, és ide értek időszak előtt 7.-8. században. Azt a népet, aki ide ért a Kárpát-medencébe, időszak előtt 7.-8. században, és a Fekete-tenger északi partjára, azt a görögök úgy hívják, hogy szkíták. Tehát ugyanazt a népet hívják úgy, az egyik nép hunnak, mint amelyik a másik szkítának. Ugyanazt. Az egyik elmozdult innen-oda, és amikor János átmegy a konyhából a fürdőszobába, attól még mindig János, attól még nem kell neki új nevet kapnia. Átmentünk az egyik helyről a másik helyre, attól még ugyanaz a nép voltunk. Csak itt már az itteni lakosok azok föltűntek, hát kik ezek? Hát ezek a görögök szerint szkíta nevet ragasztottak ránk. De az egészen biztos, hogy ez pontosan ugyanaz a nép. Létezik az a térkép, meg lehet nézni a könyvben. Igen, itt is a sia fejedelmi, ez is egy érdekes, ez a fejedelem. Ugye amikor királyunk van, és Huangdi királyságot utasított vissza, ugye akkor az óvatoskodó, illetve a hunokra azért mégis egy fél szemmel idegenül tekintő kínai történetírás fejedelmeket alkalmaz, vagy ezt a kifejezést alkalmaz. Akárcsak a magyar történetírásban Árpád nem király volt, hanem csak fejedelem.
Hogy mi ez a fejedelem? Ugye az valahogy az már nem olyan rangos kifejezés, mint a király. Úgyhogy még Kristó Gyula még Attilától is elvitatja azt, hogy király lett volna. A Képes Krónikának a 1986-os kiadásában azt hiszem, Kristó Gyulának van ott egy olyan lábjegyzete, hogy ez a krónikásnak a hamisítása, ez nem így van. Kész. Ő kinyilatkoztatta, hogy Attila nem volt király. Na most az Encyclopedia Britannicában benne van, hogy Attila király volt. Megnéztük az állítólag, ugye mindenesetre eléggé hun gyűlölettől áthatott történetírónak, Jordanesnek a 6. században Attila után 100 évvel írt krónikáját, és abban azt írja Attiláról, hogy Attila volt a királyok királya. Vagyis egy olyan uralkodó volt, akinek a népe királyokból állt. Sok-sok királyság tartozhatott hozzá, és szinte a földkerekség egésze hozzá tartozott még Attilához. Sok-sok, számtalan sok királyság. Annyi, hogy az szinte egy egész népet alkottak azok a királyok, akiknek a királya volt Attila. Most Jordanesnél szerepel, Kristó Gyulának már ez, hogy ő a hamisítástól, vagy az elvakultságtól nem látja, vagy nem akarja, vagy letagadja szánt szándékkal. Pedig egyértelmű, hogy neki is tudnia kellett azt, hogy Jordanes a leghitelesebbnek tartott történetíró, mert ő még csak 100 évvel később ért, és a hamisításra, hogy tudjuk, nő és nő, ahogy terjed az idő, nyugaton legalábbis. Tehát Attila kétségkívül király volt. De még tőle is letagadják. Hát még az is lehet, ugye, hogy egy nap még arra is találunk bizonyítékot, hogy bizony Árpád is király volt. Úgyhogy bizony ezek a Sia dinasztia, amelyik Huang Di után egy jó 5-600 évvel kezdődnek az első fejezések róluk, bizony ezek is Hun dinasztia volt, akkor ez Hun királyokat kellett, hogy jelentsen. Na most milyen területről van szó? Itt láthatjuk a puszta övezetét, ugye, hogy a Kárpát-medence egy különálló kis folt, ugye ott van benne az Alföld, ami szintén puszta Alföld, és ezek az alföldszerű, a magyar alföldszerű növényi síkságok, növényzetben a síkságok, ezek bizony egészen Japánig elterjednek, sőt látjuk, hogy még Dél-Kínában is eljutnak, és hát bizony még Anatóliában is vannak ilyenek, sőt még a Szaúd-Arábia északi részén is. És ezek valóban egy egységes népességet jelentettek, akik ezt az életmódot élték, ezt a pusztai életmódot. Ugye az egyenes jellemű nép, az a békeszerető nép, az itt élt ezen az Eurázsiának a legmeghatározóbb részén, ahol ma is az emberiségnek több mint a 60%-a itt él ennek a vonzás körzetében. Hát itt a felső őskőkortól kezdve találunk különböző régészeti emlékeket, amik végül is egy egységes kultúrát rajzolnak. Itt ezen a térképen csak 2 ilyen szerepel, pedig több száz ilyen úgynevezett paleolit, vagyis magyarul őskőkori leletet találtak. Az egyik legérdekesebb az egy magyar királynak a lelete, 30 000 éves. Időszak előtt 26 000-ből, tehát 28 000 éves. A szungíri király, részletesen ismertetem őt az Attila és a Hunok című könyvemben, meg a Királyi mágusok ősnépe a magyar című könyvben. Hogy miért gondolom azt, hogy magyar. Na most itt régészeti alátámasztások, időszámítások előtt 5700-ban vagyunk, erről a korról egyre jobban kiderül, hogy a legalaposabban alátámasztott régészeti tények segítség, hogy a Kárpát-medencéből terjedt el egy önálló kultúra, terjedt el egész Európában, nyugatra és keletre. Na most az az érdekes, hogy nyugatra kis csoportokban terjedtek. Mentek el, 10-20 fős csoportokban mentek el, a sokkal magasabb a műveltségű Kárpát-medencei népülői, olyan kis csoportok, 10-20 fős kis csoportokban, amiknek a többsége fiatal nő volt. És ezek mágus nők voltak. Na most a keletre viszont nem kis csoportokban mentek, 10-20 fős csoportokban, hanem, ahogy részletes térképekkel bizonyítani lehet, és most már alá van támasztva, csak most nincs időm bemutatni, de itt vannak a gépemen azok a térképek, amik mutatják azt, hogy Erdélyből hogyan vándoroltak ki, és hogyan egy óriási népességet bocsátott ki Erdély, és időszak előtt 5100-tól kezdve, 100 év, 200, 300 év múlva, hogy a több száz kilométerre benépesíti rengeteg sok településsel, amiket mind megtaláltak. A Moldva területét, utána a Fekete-tenger északi területét, utána a Volga körzetét, utána a Kaukázus körzetét, utána az Ural körzetét, és ezek az összes kultúra mind egyetlen egy egységes kultúrát alkot, amik egymással szoros kapcsolatot tartanak, időszámítás előtt 5000 és 4000 környékén már. És ezek Erdélyből mentek ki.
Nem állítom, hogy ez volt az első kivándorlás Erdélyből, vagy a Kárpát-medencéből, de ez egy nagyon jelentős kivándorlás volt, és az a nép, amelyik az ókori úgynevezett Szkítiát, pontosabban Magyarországot, az ókori, őskori Magyarországot jelentette, a Kárpát-medencétől Japánig és Észak-Indiáig, az Erdélyből népesített be. Tehát nem arról van szó, hogy onnan jöttünk, hanem nem feltétlenül csak arról van szó, hanem valószínűleg azoknak is egy jó része, akik onnan jöttek vissza, mint például Árpád. Ők visszajöttek, ugye ahogy a Csodaszarvas mondában is benne van, hogy visszajöttek az őshazába. Ugyanígy a hunok is visszajöttek, mert egyszer kimentek innen, lehet, hogy éppen ez a kivándorlás van, az időszak került 5100 körül. És az a nép, amelyik az emberiség népességének több mint a 60%-át adja, Erdélyből népesült be. Lélegzetelállító. Milyen magas műveltség kellett ahhoz, hogy ekkora népet létrehozni, és mennyire átgondolt tervezés volt amögött, hogy évezredeken keresztül rendszeres ismétlődéssel tervszerűen benépesítették ezt a területet, nem véletlenül, hanem éppen azért, mert tudták, hogy ott fontos, őshonos központjai vannak a magyarságnak. És ez volt Attila tetteinek is az egyik mozgatórugója, hogy biztosítsa a hunok folytonosságát, a hunok fennmaradását, az őshonos központjainknak a túlélését és felemelkedését. Itt van egy másik régésznek, a Gordon Childnak a nyomán a dunai kultúra, az is egy egységes kultúra volt, csak az a szakember, aki ezzel foglalkozott, erre összpontosított, az egész Balkán a Kárpát-medencei műveltségnek a kisugárzása. Időszámításunk előtt évezredekben. Na most itt van ez az 5 régészeti kultúra. Blagoje Govedarica, a hamburgi régész professzor asszonynak egy hatalmas monográfiája, mutatja azt, hogy az első körzetét láthatjuk Erdélyből, és még a Tiszánnál is van egy nagy központ, és aztán innen költöztek ki az Aldunához, aztán ugye oda az a Meótiszba, az a 3-as körzet, aztán a 4-es az a Volga, 5-ös az a Kaukázus. És ez az 5 körzet 1000 éveken keresztül, 3000 éven keresztül egymással kapcsolatot tartott, és egy egységes műveltséget alkotott. Na most ismét régészeti leletek, van egy úgynevezett Srubnája, vagyis gerendavázas kultúra az Uráltól nyugatra, és a másik pedig az az Andronovói, Afanaszjevói műveltség, az a sárga foltokkal, ami az Uráltól keletre. Ez a két műveltség egyetlen egy néphez tartozik, ez volt, aki szkítáknak, vagy preszkítáknak, vagy a magyarok őseinek neveznek. Csak hogy ugye ez látszik, hogy itt a kép kicsi, de azt mutatja, hogy jószerivel az egész Eurázsiára kiterjednek a Kárpát-medencétől Japánig. És aztán különböző régészeti leletek mutatják azt, hogy hogyan lehetne a régi Magyarországba visszagondolni magunkat, amikor még nem a Kárpát-medencében gondolkodtunk, hanem a földkerekségben. Akkori Magyarországnak a Kárpát-medence csak Nyugat-Magyarország része volt, a legnyugatibb központja. Itt van egy indoszkíta királyság például. Bár ez is csak Észak-Nyugat-India. De itt is lehetne olyan térképeket rajzolni, mutatják azt, hogy bizony egészen Bengálig elérte például Kaniska király uralkodása alatt, és aztán Dél-Indiában pedig azok a Dél-Indiában lakó dravidák, ahogy azt Aradi Éva megírta, azok vérszerződéssel fogadták az oda érkező szkítákat, illetve hunokat, illetve magyarokat. Vérszerződést kötöttek velük a Bil nevű nép, BHIL, vérszerződést kötött beérkező magyarokkal, és így küzdöttek együtt az árják ellen. Milyen érdekes. Ezek a dél-indiai őslakók hogy szerették ezeket a beérkező magyarokat, és hogy vérszerződést kötöttek velük. Na hát, ez valahogy elkerüli az indo-európai történészeknek és régészeknek a figyelmét. De csak Nyugat-Európában, Indiában nem. Ott az egyetemeken tanítják. Na aztán itt lehet, itt az Andronovó kultúra, különböző kultúrák mutatják azt, hogy ha végigmegyünk itt a világháról letölthetők ezek a képek, hogy lehet látni a karaszuk kultúra, ugye az Andronovó kultúra odaírják alá, hogy protoszkíták, kérdőjel. A Srubna kultúra, protokimmerek, na most a kimmerek és a szkíták, azok ugye szintén ugyanaz a magyarságnak két különböző neve,
és lehet látni, a volgai fokos kultúra, azt harci fejsze kultúrának hívják, de abban a korban ez a úgynevezett harci fejsze egyáltalán nem harci fejsze volt, hanem kultikus fejsze, ezt mindenki tudja, mégis harci fejszének nevezik, mert ezzel is el tudják idegeníteni az embereknek, meg tudják zavarni az agyát. Szerintem ez nem szakmai tudós nem engedhetné meg magának, hogy valamiről fölismerte, hogy ez kultikus és kizárólag kultikus szerepet játszik, akkor miért nevezik tovább is hamis elnevezéssel, félrevezető elnevezéssel. Egy fokos kultúra, volgai fokos kultúra, annak a kultúrának az utódja, amelyiket láttuk az előbb. Ugye ez már időszak előtt 1300-ban van. Itt van például a kínai északi részén és Mongólia területén az egyik kutató itt találta Hunniát, ezen a körzeten, azért tartsuk észben, mert lassan lehet össze fog állni. Különböző kutatók más és más területre, más és más korra összpontosítanak. Az egyik szerző esküszik rá, hogy itt volt Hunnia. Nézzük meg, hogy a többi szerző hogyan gondolkodik. Ugye, itt van például Szász Béla könyvéből, itt lehet látni, ott van a Japán félsziget a keleti részén, és itt pedig a Kászpi-tenger. És a kettő között Hun birodalom áll fönt, ugye időszámításunk előtt 1170 körül. Na most akkor egy másik történetíró a nyugati hunokra összpontosít, akkor ott azt mutatja, hogy a Kászpi-tengertől nyugatra ott lényegében egy hatalmas hun ország volt, központja éppen Magyarország. De hogyha oda tesszük mellé a másikat, akkor látszik, hogy az Uráltól keletre is Magyarország van, meg a nyugatra is. Az egész eurázsiai körzet magyar. Itt van egy másik Közép-Ázsiában, a fehér hunoknak a birodalma, ugye a fehér hunok országa. Szintén a Kászpi-tótól Észak-Indiáig. Szintén egy nagy hatalmas ország. Ez is oda tartozik. Akkor itt is érdekes, ugye, hogy vannak a Kínából távozott Xiongnuк, ugye ennek az egyik része Dacia. Tudjuk, látjuk azt, hogy a Xia az az első Hun dinasztia neve volt Kínában, és a Da az pedig azt jelenti, hogy nagy. A nagy siák, a nagy hunok. A nagy hunok, a Dákia azt jelenti, hogy a nagy hunok kínaiul. És létrehoztak egy olyan Dákiát, ami ott van Észak-Nyugat-Indiában. De volt egy olyan Dákia, amelyik pedig ott volt a Kászpi-tengertől keletre. Aztán van egy olyan Dákia, amelyik ott van Erdélyben. És van egy olyan Dákia, amelyik ott van Kínában, hogy az Ordos körzetében. Ott is volt egy Dákia, vagy Dácia. Úgyhogy érdekes, hogy itt ezek a dákok, ezek hogy bejönnek a képbe, mint a hunoknak egy népe. Na most akkor nézzünk meg nyelvészeti tényeket, hogy az eurázsiai területen az finn és ugor, az a kék és a zöld területek ott találhatók. Magyarországon is ugye ott van egy zöld folt. Na most egy másik, egy ugor nyelvi térkép, itt az a piros folt, és a zöld az a finn. Most nézzük meg egy altái, már az Eurázsiának szinte az egészét kitölti, hát elkerülte a figyelmét ennek a képnek a szerkesztőjének az, hogy a Kárpát-medencében is pirosat kellett volna rajzolnia. Na most akkor a vallás bizonyítékai szintén azt mutatják, hogy az a körzet, ahol az emberfeletti képességű sámánok, illetve mágusok betegségen mennek keresztül ahhoz, hogy elnyerjék a teljes képességüket, tehát egy akadállyal kell megküzdeniük, és ez egy velük született hajlam erre a betegségre. Ez a képzet, ez elterjedt Skandináviától ugye egészen Kelet-Ázsiáig. És láthatjuk, hogy még a Kína területén is ott van, és még a Kárpát-medencében. Vagyis megint ez a nyelvészet, azt akarom kihangsúlyozni, a régészet, a történelem, a nyelvészet, a vallástudomány, és még sok majd fogunk látni még egyet, mind egybevágóan mutatja, hogy az egész Eurázsia egy nyelven beszélő, egy vallást valló, egy régészeti kultúrát teremtő nép volt évezredeken keresztül, olyan erősen, hogy ennek még ma is erős nyomai vannak. Itt jönne a zene. A kínai zenében, ugye most látjuk azt, hogy Mongólia egyik alatti övet, magyar zene nagyon erős ebben a körzetben. Kínában. Sőt, még ugye Közép-Kínában is nagyon, a Han nép, a Kína meghatározó népcsoportja területén is, ennek a központjában is látjuk Ordos körzet és oda tartozik, nagyon erős a magyar. Sőt, ugye az északi nemzetiség körében is nagyon erős a magyar hatás. Tehát akár az egész Közép- és Észak-Kínát kinevezhetnénk úgy, hogy a magyar népzene meghatározó ebben a körzetben.
Na most akkor Juhász Zoltánnak a népzenekutatása kimutatta, hogy a magyar népzene a szicíliai népzenével szorosan összefügg, ami nagyon érdekes, mert Szicíliát ugye a székelyekkel rokonítja sok minden, a nevén túl is. És akkor a K betű jelöli Kínát, és a magyar népzenének az egyik része megtalálható magyarságtól keletre, a Kárpát-medencétől keletre, a másik része, mint a német, a francia és az epelecsi, és a többi, az pedig nyugatra. A szlovákok pedig olyan sokat vettek át a magyar népzenéből, hogy szinte ugyanolyan gazdagságúak, mint a magyar népzenekincs. De hát az is magyar népzenekincs. Úgyhogy ezt kimutatták a népzenei vizsgálatokról egyértelműen, tehát itt ebből is lehetne rajzolni egy térképet, aminek a központja a Kárpát-medence, de Kína ennek egy kis mellék leányvállalata, egy kis országocskája Kína. Annak a hatalmas Magyarországnak, ami régen volt, és aminek a népzenéjét Kína átvette. És mi voltunk az átadó fél. Ezt egyértelműen bizonyítani lehet azzal a statisztikai, tudományos módszerrel, amivel több tízezer népdalt feldolgozott Juhász Zoltán. Igen, aztán embertani tények mutatják, genetikai tények mutatják, ezt most már az időszüke miatt átfutom. Ugye itt van például csak azt, hogy genetikai vizsgálatok szerint a székelyeknél az iráni elem az 73%, a türk-török 24%, és azt mondja, hogy akkor nincsenek benne ázsiai gének, tehát akkor biztos, hogy ez cáfolja a hun rokonságot. Csak hogy az iráninak mondott az ott van, és hogyha megnézzük, hogy az indo-iráni ez micsoda, akkor azt látjuk, hogy ezek a szkíták. Tehát a szkítákkal való rokonság 73% genetikailag. És ezt magyarázza ki Szeizel Endre úgy, hogy ez úgy értelmezgeti, önkényesen megteheti, hogy ez cáfolja azt, hogy rokonok a székelyek a hunokkal. Miközben éppen bizonyítja, és ez napnál világosabb. Itt Csályi László Koppány mutatja azt, hogy a térképe mutatja, hogy időszak előtt és utáni évszázadokban hol vannak még fontos hun központok. Attilának nyilván ezt kellett szem előtt tartania, hogy ezeknek a folytonosságát fenntartsa. Hát egész Eurázsiában, hogy ahol az emberiség több mint 60%-a él. Szintén történelmi bizonyíték, hogyha megnézzük azt, hogy Ptolemaios, aki az ókornak a leghíresebb történetírója egyike, ugye itt van a Szarmáciát látjuk, és akkor az Imaus az Uráltól keletre, ott van Scythia intra-Imaum, a Uráltól nyugati Scythia, és a másik oldalon pedig Scythia extra-Imarum, az Urál mögötti Scythia. Igen, tehát tulajdonképpen sok-sok tudományág egybehangzóan tanúsítja, hogy itt egy egységes, nagy világra szóló ország állt fönt. Az őskorban és ókorban volt egy hatalmas Magyarország, amelyiknek a népe a legmagasabb műveltséget hozta létre, amit ismerünk az elmúlt 1000 évekből. Ennek a következménye a mezopotámiai kultúra ugyanúgy, mint a kínai, és mint az indiai, és mint az egyiptomi. És ezt nem egy tudományágra támaszkodva lehet megállapítani, hanem az összes tudományág mind ezt mondja. Még van a rovásírás is persze ebben a körzetben terjedt el. Sőt, még a jogi gondolkodás is. Hogy hányan voltak a hunok, arra most nincs idő, de elgondolhatjuk, hogyha egy olyan körzetben, ahol az emberiségnek ma is több mint a 60%-a él, akkor a korabeli, azt hiszem, hogy 100 milliósra satszolják, vagy 100 milliósra teszik az Attila korabeli emberiségnek a létszámát, legalább 30 millióan éltek a hunok, és ezt egy részletes becsléssel kimutattam, de ebből már, amit most elmondtam, már látszik is, hogy hát akkor nem negyedmillióan voltak, mint Thomson írja a Hunok című könyvében, hasraütésre, mert semmivel nem támasztja alá. Szeretném azzal befejezni az előadást, hogy egy-két gondolattal ennek a jelentőségétről szót ejtsek. Először is van egy közkeletű vélekedés arról, hogy az emberiség az valahogy úgy született, mintha romlott lenne. Az emberrel vele születik a romlottság. Nem csoda, hogy ilyen nézetek kerültek, egyre jobban terjednek. Úgy fogják föl sokan, mintha az ember egy vírus lenne, ami pusztítja a Földet. És valóban erre alapot ad az elmúlt 2000-2500 év, bizony erre bőséges alapot ad. Ez a modern emberiség, ez valóban pusztítja nem csak a természetet, hanem az embert is, az emberiséget is, a fehér embert is, az európai embert is. Az sem elég jó. Azt is el kell pusztítani. A németeket is ugyanúgy, az árjákat ugyanúgy, mindenkit el kell valahogy tenni az útból. Így él a modern emberiség.
Érthetetlen és rejtély, hogy hogyan vette át az emberiség sorsa fölött az irányítást egy láthatatlan, titkos erő, és az emberiség pedig, ez az óriás, ez az óriás elefánt hagyja, hogy egy pár szúnyog irányítsa évezredeken keresztül, ami az ormányának a csúcsán van. Ahelyett, hogy megrázná magát, és azt mondja, most már arra megyek, amerre akarok. Ugye csak ehhez föl kéne eszmélnie ennek az emberiségnek, és ahhoz, hogy föleszméljen, ahhoz nagyon fontos azt látni, hogy nem mindig így, nem ez a világ rendje, hogy minden politikus született bűnöző, és így tovább. Nem, ez nem az a világ, ez természetellenes helyzet. Minden ember jónak született, a történelemnek ugyanúgy vannak jó erői, mint ahogy minden emberben meghatározó, amikor megszületik még, akkor még jó ember. És amikor fölnő, akkor is még ott marad benne mindig egy bizonyos a jóra valóság, ott marad benne. Kár, hogy ebben a világban szinte alig tud érvényesülni, mert itt mindent a rosszra használnak és a rosszra fordítanak. Nem jóra fordítanak, hanem rosszra fordítanak.